A rendezett csendes kis településen Hercegúton első szemlátomást minden rendben van. Ez az esztendő azonban kihívást lesz többek között a helyi önkormányzat számára. Nagy volumenű beruházások kezdődnek majd el több területen, mondta híradónknak Rák József polgármester. Elsőként egy piac épül majd Hercegút központi helyén. Ez több funkciós lesz, hiszen a közösségi rendezvényeknek is helyet ad majd. Kiszélesítik a Kovács köz útszakaszát. Ez az egyik legforgalmasabb terület, tette hozzá a településvezető. Folytatódik az iskola teljes belső felújítása is. Ezzel együtt a határon túli Kisgéressel közös két pályázat újabb színfoltot hoz majd Hercegút életébe. Ezek közül a kisebbikből vásárolunk olyan kommunális gépet, ami a zöld felületünk karbantartását fogja szolgálni. A másikból pedig, ami egy tipikus és tisztán turisztikai célú fejlesztés, pedig Hercegúton megvalósítunk olyan fejlesztéseket, hogy járdát építünk, parkolót alakítunk ki a templom mellé, úttal kötjük össze a templomunkat a kőparosi pincesorral, de ebből a pályázatból fogunk szálláshelyet fejleszteni, tisztán önkormányzati célból. Vásárolunk belőle egy akkumulátoros kisbuszt a bolturizmus erősítésére. Ez lesz itt nálunk Hercegúton, Kisgéresbe pedig a kisgéresi pincesoron leburkoljuk a pincesorok közötti utakat, öltözőket, vizes blokkokat építünk az ottani közösségi rendezvényekre, világóriákat építünk a pincesor fölé. Emellett mind a két hercegkúti pincesoron újabb fejlesztések valósulnak majd meg. A kőparosi pincesorra tervezett ginopos pályázatból megvalósuló élménypontunkat, konzorciumba Erdőbényi és Szegi településsel valósul meg ez a pályázat. A kőparosi pincesor északi részére kialakítunk egy olyan épületet, amely a bolturizmust hivatott szolgálni. Azok a pince tulajdonosok, akinek nincs megfelelő méretű pincéje, hogy nagyobb csoportot tudjon fogadni a pincébe, ez a helyszín alkalmas lesz, hogy akár egy 50-60 fős csoportnak is borkostolókat tudjon ott megtartani, valamint azt szeretnénk, ha ez az épület és ennek a környezete a kőparosi pincesoron megvalósuló turisztikai rendezvényének a központi bázisa lehessen. Napokon belül megtörténik a kivitelező kihirdetése, szerintem heteken belül indulhat az építkezés, a forrás a rendelkezésünkre áll. A másik jelentős beruházás a Gomboshegyi pincesor fejlesztése lesz, amely a Magyar Turisztikai Ügynökség támogatásával mintegy 1,5 milliárd forint összértékben egy borturisztikai központ létrehozását teszi lehetővé.